Napfényben gazdag szép napot kívánok mindenkinek. A reggel eléggé rosszul indult, de most így kora délutánra azért már eléggé szépen kisütött a nap. Egy darab felhőnk nincsen az égen. Teljesen süti a paneleket a napfény. Ott hátul is, és itt is. Nagyon jó a termelés, mindjárt megnézzük. A kutya is kihasználja a szép napsütést, mindjárt megmutatom, mit csinál a bolond. Ő a mi kutyánk. Na, ott van. Napfényben fürdőzik. Most kivételesen nem őrzi az akkumulátorokat. Most kijött a napra. Na nézzük meg, milyen a termelés. Most így. Mindjárt mondom, mennyi az idő. Pontosan. 11 óra 25 perc. Akkor bemegyünk a kazánházba. Na ugye ő a lapos fekvésű keleti panel string. Itt 1,27 kW és 1,28 kW között ugrálunk. Nagyon jó ez a termelés most ebben a dőlésszögben, és innen meg 930, itt valamelyik panel sumákol, valószínűsítem, mert többnek kellene lejönnie. Fölmegyek, majd megmérem, hogy mennyi jön le, pontosan melyik panel az, mert lehet, hogy le kell csatlakoztatnom azt a panelt, mert valószínű visszahúzza az egész stringet. Ilyenkor erről azért le kellene jönnie legalább 1,3 kW-nak. De hát csak 934 jön le. Ugye közben épül itt a Daxstrom inverter, már csinálom a kötéseket. Egy ilyen megszakítót fog kapni, rá nem késest rakok, belőle nem fogok kivenni, hát maximálisan csak 3 kW-ot. Ezért kap egy 125-öst, ami végül is 3,5 kW-nál letélt teljesen. Na de nézzünk paneleket akkor, mert közben én szereztem régebben amorf paneleket. Nézzük meg, hogy termelnek, nézzük meg a mérőeszközünkkel. Na ugye ez egy ilyen panel, 50 wattos amorf panel, ebből van nekem 3 darab, ezt majd fel akarom a kémény mellé tenni, mondhatni valami hasonló szögben, mint ahogy mérünk most, hogy legyen egy ilyen kis víztartalék is, így, és akkor mérjünk egyet. Na, szóval valahogy így fognak felkerülni a panelek, ez a 3 darab, mármint a másik 2 is, és akkor mérjünk egyet, hogy most mennyit adnak le. ...41 watt. Írja 42,3. A nyitott feszültsége, és 27,4, 28 a munkaponti, és 1,5 amper. Szerintem nem rossz. Takarjuk le a paneleket akkor. Na már mind nem a paneleket, hanem ezt az egy panelt. Így letakarom. Kíváncsi vagyok, hogy mennyit hoz. Ha megbírom fogni. Igen, hát így ennyi látszik a panelből. Ide lent lerakom. Így. És 17 watt. Ami nem rossz. Ahhoz képest, hogy ha jól tudom, ezek a panelek egyben vannak. Itt ez nincs diódázva. És így 20 watt. Mondjuk, ha egy kicsit takarok ki belőle, akkor is közel ennyi lesz. Így, ennyi lesz kitakarva. Így már 24 watt. Nem rossz. Azt el lehet mondani. Annyiból rosszak ezek a panelek, hogy ahhoz képest nagyok. Mert amik fönt vannak a tetőn, hát 240 wattosak, azok hát 3-szor ekkorák, de hát 2-szer ennyit tudnak, mint 3 ilyen. No, így teljesen meg 41,2 wattot termel rá. Ez nem rossz érték, hát ezeket majd mindjárt megmutatom, hol fogom tenni. Na, ha majd befejezem itt a teraszt résznél,
akkor ide fognak valahova kerülni, ez a 3 panel. Vagy ide 2 alulra és egyet fölülre valami állványra a kéményhez. Kíváncsi vagyok, hogy mit fognak letermelni. Na de már annyira benne vagyunk a tesztelgetésben, erről a stringről leakasztok egy panelt, megmérjük, hogy ilyen szögben mennyit tud egy panel letermelni. Na, akkor itt van, ő az egyik panel, hát ő 550 wattos panel, hát jóval a fele alatt tud termelni ilyen szögben, nyáron ő persze tudja a maximumot. Hát most január 26-a elmúlt, egyre föntebb van a napunk, egyre jobb lesz ennek a stringnek a termelése. Persze tudom, hogy jó lenne más szögbe berakni, én így bírtam, lesz még több stringem is, szóval nem nagyon zavar, nyáron lesz egy kis plusz termelésem is. Egy 226 watt, hát 300-320-szal kevesebb, mint amennyit tud összesen a panel. Itt látjátok, a munkaponti feszültség 43,6, a nyitott feszültség az 49,2, és 5,2 amperrel jövünk le, most 5 amper. Hát ez nem rossz, ez sem. Nekem elegendő, amit letármel ez a string most jelenleg. Na, mint láthatjátok, azért van termelés így is, hogyha süt a nap. Tény és való, hogyha ködös felhős idő van, ez a 3 kW-os string nem 1,3 kW-ot termel le, hanem csak ilyen 400-500 wattot, vagy ilyen 600 maximum, hogyha köd és felhő van. Persze vannak kevesebbek is, attól függ, hogy mennyire vastag az a felhőtakaró. Na, de viszont a HKD Battery küldött nekem üzenetet, elben mai nappal feladta az MB56-ot, szóval nagyon várom, kíváncsi vagyok, hogy milyen cella is az valójában. Köszi, hogyha megnézed a videóimat, lájkolod és kommenteled őket. Sziasztok!